köteles. Többen keresték, a nevető harmadik találta meg, Kovács. Előnyszabály, kitűnő indítás volt, Foxy. Ez is jó továbbítás Sándornak, Sándor lövi be, kapáslövés, és megvan az Újpest vezető gólja. Kovács századik találata összejött tehát. Olyan reakciója volt Kovácsnak, mint hogy ez a világ legtermészetesebb dolga lett volna. Már kapok egy jó labdát, akkor megrúgom azt úgy, hogy ne érhesse el a kapus. 10. perc végén tehát megszerzi a vezetést az Újpest. Nagyon jól eltalálta, tegyük hozzá, Kovács Zoltán, hiszen hiába vetődött köteles, aki ráadásul ezen a talajon nem tudott elrugaszkodni rendesen, a megszokott módon. Gyönyörű gól volt, ballal, belsővel, pontosan helyezve, épp becsúszott a kapufa mellett. Azon az oldalon óriási volt a tömörülés, ezért ez jó döntés volt, hogy erre az oldalra tereljék át a labdát a hazaiak. Lipusz lövi befelé, gólhelyzet, Balajca véd, kipattanó labda, 1-1. Nem tudták eltakarítani az újpesti védők a kapustól kipattanót, és egyenlít a hazai csapat. Szakadó esőben Balajca még a fejest óriási bravúrral hárítani tudta. Abbas azonban a kipattanó labdából már könyörtelennek bizonyult. 1-1 ezzel. Teljesen nyíltá vált a találkozó. Nagyon jól lőtte be innen a bal oldalról Lipusz, már ez gólért érdemelt. Balajc ezt kiütötte, de nem ocsúttak időben az újpesti védők. Még nagyobb hangerőben, és megmutathatjuk mindenkinek, milyen az jó. Nagy hiba, Kovács. Lábbal a kapus. Itt is van kipattanó labda, Csodó jön a támadással. Még nem szabadult fel a kapu. Megpróbálják az újpestiek visszaszerezni, de szabálytalankodnak. Sándor. Vermes mögé jön, de jó a labda Szadzsónak. Hopp, ez 11-es. Szadzsó megtolta, a becsúszás pedig eltalálta az újpesti játékosának lábát. Itt egyértelmű, tiszta dolog. Gulyazu nem a labdát, hanem Szadzsó lábát találja el. Büntető tehát az újpesti javára, Foxy már örült. Na de hát ezt még be is kell lőni, ugye akkor lesz csak teljes az újpestiek öröme. Látszik a 11-es ellenére Urbány István túl felszabadultnak. Egyelőre 1-1 az állás, de lesz-e 2-1 most? Tisza lő, igen. Tisza belövi a labdát a kapuba, elmozdult a jobb oldalra a kapus köteles László, és Tisza 11-es góljával ismét második alkalommal a mérkőzésen vezet az Újpest. Az Újpest labdarúgó csapatának gólszerzője a 28-as számú Tisza Tibor. Sándor kicsit csimbe kapta, de kiverekedte magának. Foxy mozog a leshatáron, Sándor még viszi, kicsit ráncigálják, még mindig Sándor, jó labda, a gólhelyzet, Tisza, ez is 11-es. Tisza megtolta, köteles pedig elhúzta a támadó lábát. Rövid időn belül a második büntetőt, a második jogos büntetőt kapja érzésem szerint az Újpest, és köteles pedig kap egy sárgát még pluszban. Már csak halkan jegyzem meg, hogyha nem kaszál oda a kapus, akkor érzésem szerint úgy tolta meg a labdát Tisza, hogy az már nem lett volna jó neki, mert már nagyon-nagyon közel volt az alapvonal, és próbált két Diósgyőr is zárni a kapu irányába, hogy elakadjon a labda. Tehát ez egy reflexzerű mozdulat volt, azt hiszem inkább a kapus részéről. Ez is bent van.
ezt most nem Tisza értékesítette, hanem Szadzsó. Már az előbb is ott volt és érdeklődött Tiszánál, hogy rúgjam vagy rúgod, de azt még Tisza végezte el. Most Tisza átengedte a lehetőséget Szadzsó számára. 3-1 az Újpest javára. Lehet, hogy ez lesz a fordulópontja a találkozónak, ez a néhány perc, hiszen itt most két gólt is szerzett az Újpest, két 11-esből. Ugyanúgy a jobb oldalra mozdul el a kapus köteles Sándor. Fellökni sem tudják Sándort. Radulovics jön, leragad a labda, Foxy, és szöglet lesz. Partjelző, nem is megy konzultálni a játékvezető és a partjelző. 11-es. Újra egy kezezés miatt megkapja a harmadik büntetőt az Újpest. Itt vanni. Igen. Ez az a mozdulat. Nem szöglet tehát, hanem büntető. Kálai kezét érinti a labda. Kálai lába ugyan a vonalon kívül van, de a karja felső teste az benyúlt a vonalra. Az pedig a 16-os szerves része. A ritka eset, amikor gyakorlatilag negyed óra belül kap három büntetőt egy csapat, ebből kettőt már értékesített, most Foxina sor. Ó, szegény köteles! 4-1. Most pedig a változatosság kedvéért nem jobb oldalra vetődött el Koteles László, hanem bal oldalra, ahova lőtte is a labdát Foxi. Hozzáérte, becsorgott a kezéről a labda, úgyhogy lelassult a lövés. 4-1-ezzel és vélhetően azt is jelenti, hogy fölteszi az ira a pontot az Újpest. Nem tudta kitolni kötele.